Megszokható a TFS-től, hogy gyorsan már a mérkőzés elején próbálják a ritmus diktálni. Gyönyörű passz és gyönyörű befejezés. Szépen járatja, és ez egy remek dobó lehetőség. Meg lesz Leilának az első Beac pontok. Dúl hármasa, és ez jó. Mozdulatok voltak ezek, és nehezen már sikerült Dúlnak a befejezés. Becsúszott hiba, ott viszont egy szép 3 pontos kísérlet, és jó is. Mór valahogy meg tudja szelídíteni a játékszert. Mór, de szép volt ez Mórtól. Varga végdudástól kap egy elzárást Varga. Átbújik a gyűrű alatt, és megvan a kosár. Mányoki, Dúl. A Dúl azt rádobhatja, és milyen jól tette. Abszolút visszatalált a mérkőzésbe a Beac, és nincs most 13 pontnyi különbség a két csapat között. Mindkét csapat egyébként nagyon tisztán játszik itt a negyedik negyedben. A TFS-ének még nincsen faltja, és a Beacnak is csak 2 van. Bernát a sarokból, jó! Szerintem ez még Dúl Terkát is meglepte, hogy ennyire üresen hagyták a Beac védői. Dobó szépen forog le, és megvan a kosár Dobó Elénának. Egy dobása még van a vendégeknek. 6 másodperc. Gyorsan játékba kell hozni, és gyorsan el kell dobni. Mór megkapja, eldobja időben, Mór mellé. Túlél a TFS-e, 66-63-ra felülmúlja az ELTE Beac Újbuda csapatát.